Na, szevasztok srácok, Abban ebben a videóban csináltam egy olyan shortot, ami április 24-én készült, hogy ahány like, feliratkozó és komment. Sziasztok, én is itt vagyok. Egy hét múlva, azaz ma, annyi killt kell szereznem 3 game alatt, és lehet 3 like. GG. Ja, és duóba fogjuk csinálni. Hát, amúgy én is itt vagyok, sziasztok. Amúgy légy szíves, iratkozzatok fel rám. És itt van vele meg rá is. És magamat miért tudom kikikkelni? Ja. Nem baj. Amúgy, hogyha ezt a skin meg akarjátok szerezni, amivel én vagyok, vagy éppenséggel ezeket, akkor ezt a Star Wars-osat csak annyi a lényeg, hogy beléptek a Disney, összekötitek az Epic Games-et, a Disney accountotokat, és meg is kapjátok. Ja, és azt a plusz 2-t úgy lehet megszerezni, hogy a Lego accountodat össze... Csinálj egy Lego akkot. Az Epic Games-es akkoddal. Hát mit mondtam, mert amúgy nagyon lagoltál. Csinálj egy... Összekötöd a Epic Games fiókoddal, és azt úgy kell, hogy... Ezzel az e-mail-el, meg azzal a jelszóval. Bemész a Epic Games-be, ott rámész a fiókodra, ott lesz, hogy fiók, ugye? Leímezzük addig azt a hülye gyereket, egyszer se találtam, mert bravo. Ja. Addig csinál... Ott ugye beléptek a accountba, ott az lesz majd, hogy ott majd lesz egy olyan, hogy alkalmazások és valami, és ott majd meg tudjátok szerezni a skint. És ott össze kell kötni, hogyha nincs, akkor ott is be tudtok amúgy regisztrálni. És itt akkor amúgy mind a kettőnknek 3-3 kill kell szerezni. Nagy helyre menjünk? Nagy helyre menjünk, biztos? Ne, ugorj. Próbáljuk ki ezt, én még ja, ugorjunk. Na, 3 kill kell szereznünk, aki hamarabb megszerzi, az nyert. Úgyhogy 3 meccsünk van amúgy rá. Igen, én egy következő héten fogom úgy csinálni. Úgyhogy légy szíves, amúgy iratkozzatok fel, majd dobjatok egy like-ot is arra. És amúgy miért ide jöttünk, itt semmilyen loot se lesz. Úgy, hogy a shortson keresztül, hogy szívassátok. Miért ide jöttünk? Nincs semmilyen loot. Előbb egy órán keresztül egy én amúgy majd leteszlek téged a leírásba, hogy ne laggoljak szét. A Mobox. Jó, mehetünk szerintem a körbe. De miért ide jöttünk amúgy? Nem tudom. Én itt tudok egy tök jó helyet, gyere. Gyere már, szálljál már fő. Ja, hogy van olyan ott. Ja, ide akartál jönni? Mert itt értem, hogy ide jelöltél volna. Jó van, persze, én kunyítok snipert, amikor már nem kell mi. Itt van egy team, gyere már! Miért nem itt vagy? Hol megyek le? Menjünk le a hordókért? Ja, igen. Ja, és amúgy új bindváltásokon vagyok, úgyhogy ne csukkoljatok, hogy a szar vagyok. Amúgy alapból az vagyok, úgyhogy hihihi. Persze, 2 ugyanolyan snipert nyitok, nem baj. Nekem van egy... Szerintem menjünk fel, nézzük meg, hogy mi történik ott, nem? De jó, hogy laggolok amúgy. Kemencem a wifi-m, mert nincsen. Egy perces mellett csak ki kell ütnem egy fát, mert nem tudok tovább menni. Most meg egy követ kéne ki. Én megyek én a csatába. Aha, várj, gyere, tudsz jönni? Pump and dump, egész jó. Amúgy inkább alatt gyere már, itt van egy team.
Itt egy árka. Agynoszkópoljam le? Amelyik nagyon lovas. Dik. Majdnem megölt. Ez nagyon lovas ez a kúkember. Köszönöm. Nem tudom, mert én olyan két... Lovas nagyon? Akkor ez a te killed volt, ugye? Betúrok hozzá, jó? Öld meg! Lovos! Hallod, öld már meg! Miattad fogok meghalni. Megölöm. Végre ember. Majdnem meghaltam miattad. Jó, amúgy... De mi? Ez mennyire egy fós? Mi? Istenem. Mi? Az, hogy felvettem véletlen egy szaros izét. Az a ultot, az... Itt van egy kis jó loot, úgyhogy ezt vittem. Kösz. Nem volt majd kicsi véletlenül. Még kicsit késik a voice-om. Amúgy miért lett volna nála? De engem nem érdekel. Hát nem is neked mondtam. De mennyire laggolok, bro, hát... Amúgy, akkor már van, mennyi kill kell neked? 2. Vagy 1 kill kell. Mennyi kill kell neked? 2. 1. Egyetlen egy. Aha. Miért lenne egyetlen egy? Én direkt feliratkoztam. 2 killem van. 2 killem van. Jó. Nekem meg 0, mert azt hittem, hogy neked több kill kell. Majdnem feláldoztam miatt az életem. Egyik TM game volt. Másik te, harmadik én. Jó, de én lájkoltam is, meg feliratkoztam is. Ja, akkor 4. Ó, de fos. Hallod, én lent maradtam. Nem tudnál valamit segíteni? Persze, amúgy. Mi a szar? Persze, itt fogok meghalni. Hallod, gyere már segíteni. Ott van. Na, ott álljál. Ott van, ledobtam. Jó, valahogy beértem a körbe. De jó, hogy nincsen maszkitam. Akkor 5 killt. Mert a szaros outlaw shotgun elhasználtam. 5 kill kell, 5 killt kell szerezni, mert ugye 2 kill... Nem hallok belőle semmit, mert így beszélsz. Nyom. 5 killt kell szerezni. 5 killt kell szerezned? Meg nekem is. Mind a kettőnknek 5 kill? Aha, 5. Nekem már csak 3. Először szerezzünk már valamit. Persze, mert beloptad mind a 3 killemet. Vagy 2-t. Ja, és ha nem én nem voltam benne amúgy benne, de nem baj, most már mindegy. Ja, és ha nem sikerül a kihívás, akkor újra kezdjük. Még Istenem. Ha nem sikerül a kihívás, akkor újra kezd. Akkor feltöltök még egy videót, ahol még több esélyetek van. Lájkolni, meg feliratkozni. Amúgy nekem még nem iratkoztak fel arra a videóra, mert még nem is tettem föl. És egy Vigi, úristen. Úgyhogy nekem nem muszáj ez a challenge. De megcsinálom azért, jó? Ne essek le, jó? Kösz. Unom. Majd gyere és ezt el. Itt van egy soti. Mi? De a fullon vagyok. De a fullon vagyok. Kell neked egy olyan? Nem. Kell egy olyan? Van. Ja, ugyanolyanad? Aha. Hallod, Zolán, ma attól... Hallod, már azon is fut. Hallod, már azon... Mi az? Ma nem tudok beszélni se. Én nem tudom. Hallod, már attól is fogy az a szaros rakedrill, hogy a semmit izélem, fúrom. Hát köszönöm Fortnite.
Kellemes játék. Nagyon sok logika van. És én egy kicsit sem várom amúgy a Star Wars-osat. Star Wars-os. Ott van, ott Azért, valaki. Annyira OP lesz az a szaros fénykor. Na gyere már inkább közelebb. És én ott megnézem azt a boxot. Nehogy itt legyen valaki. Jó, Ja, nincs itt itt senki. nincs senki, jó. Laggolok. Úgy már nem. Oh. Itt van egy kis loot. Gyere ide. Te majdnem meghalt a fall damage-be, te hülye. Itt vagy még talán. Élsz még? De én itt előbb hallottam egy izét. Gyere ma. De az belopja előlem. Így persze, hogy... Hát így persze, hogy nehéz az nekem ember. Belopod minden egyes killemet. Tudom, bocs. Az csak véletlen volt, azt hittem több HP-ja van. Jó, valaki mögöttem lő végre. Azaz, én killem. Te is az én killem leszel, ugye? Én killem. Nem a... Nem Jó. a... Neked mennyi killed van? Uno. 2? Vál... 2. Nekem 4. Úristen, a rohadtul késik Tehát már csak folyton. akkor egy kell. Én megyek harcolni. Én megyek a fightba, Megyek engem én nem is. érdekel. Amúgy lehet, hogy egy game alatt meg lesz. Nem érdekel, hogyha meghalok. Szerintem is. Az Megyünk a a vonatra? 5 kill az nem annyira sok. Én gyorsabb vagyok, ha... Most gyors leszek. Na már, itt nincsen semmilyen fight. Megyek én a Ezt már vonatra, nyerted. majd úgyis lesz. Szerintem nem menj a vonatra, mert a vonat fog megölni. Nem Arra fog. gyere már inkább velem. Gyere, Léci, gyere. Nem jössz velem? Nem, bocs. Gyere már utána. De nem baj, ezen úgyis 3 meccsünk van, tudod. Ja, hogy 3 meccs alatt muszáj meg lennie a 5 Igen. killnek? Ja, jó. Azt hittem, hogy egy meccs alatt, jó. Hát így jó, hogyha... Alad, nem tudsz... nem tudsz valamit küldeni felém, hogy hamarabb oda tudjak érni a vonatra? Bocs, nem. Ott a még rakadjél. Nem már, nincs itt semmi. Egy szaros Sprite. Kéne, nekem az jó van. Nem már. Lehet, hogy én ki tudom nyitni ezt. Itt hagytál. Nálam lesz Ne, ugye, kimész a körből! Kimész a körből! Nem baj, nem Gyere, baj, van kimész a körből! Van Betki, te! Utalsz meg. Én nem fogsz. Nem baj, Remélem, 3 csak egy. gamünk van. Már. Hát gyere már vissza, értem? Mindjárt megyek. Jó, de jó. Elmentél a szikon valaki rajtam. Ezért mondtam, hogy gyere velem. És nem nyitottam baseball ütőt. Nem baj, egy jó holó. Majdnem pont beértem a földbe. Pont beérem. Mi? Pont Mi beérem. hol vagy? Úgy is. Pont beértem. Hát tényleg pont beérted. Csak azt gondolt, hogy pont a medálos helyén vagy. Remélem, hogy már megöl legalább. És akkor lehet nekem hamarabb lesz meg a 5 kill. Igaz, hogy nem versenyre megy, de... Ó, ott van egy kocsi. Megyek utána, de lehet, hogy ma mit itt van? Mert nekem nagyon szegényes ez a pump. Nekem egy szoros zöld pumpom van, és ne halljál ma meg. Megkiteljél ma, te őrült. Elfogyott a megkited? Nem, azt mondtad, hogy nem. Hol lehet annyi ma mit itt van? Kösz.
Mert nekem csak egy ilyenem volt. Gyere, menjünk el abban a kocsival. Gyere már. Jó, várjál. Én amúgy, hallod, hozzunk. Hallod, én hozok minden bigit. Hoztam 3 bigit. És akkor hozok még egy ilyen smoke gránátot. És mehetünk. Gyere. Igen. Mi ez az? Mi? Semmi. Vitának mondtam. Mi a szar ordít? Mi a szar zene volt ez? Na gyere, nézzük meg, hogy itt még van a diabit. Hát, Nincs. Nem baj. Nem baj. gyere hordó. Nekem nem kell hordó. Nekem nem kell hordó. Akkor nálam van most a Mythic Pump, amivel ugye lehet amúgy 200-olni. Majd csak nekem a Midas Drum Gun és akkor lehet megnyerjük az egész meccset. De ha megnyerjük, És nem jössz utánam? ha megnyerjük és nincsenek meg a képek, akkor is megvan. Egyetlen egy darab Mythicem van, és full kék a lootom. Még a hilleim is kékek. Úgyhogy én most, hogyha azt betudom neked ott mindjárt. Na, pont be tudtam jelölni amúgy. Mi az? Sok fiú. Nem. De... Na már. Ja? Nagy lett volna, hogy ott hagyod véletlen a sotidat. Az tényleg jó lett volna. Amúgy ott van egy Sprite. Én hozzak inkább Sprite-ot, vagy csak egyetlen egy Batweed. De mi ez a mozgásnév? Mi ez a mozgásnév? Ez a mozgás. Mi az? Így mozogtál. Úgy nekem full matim, full lőszer, Nekem is. úgyhogy én meg vagyok. Úgyhogy én endgame-re nagyon jó leszek. Szerintem ezt nyerjük. Szerintem is, hogyha nem egy nagyon tryhard ember lesz amúgy, mert már csak amúgy... Milyen furcsa, hogy az előző gémeimben csak kb. Olyan 10-eken éltek. Vagy előző meccseimben csak 2-en éltek ilyen kicsi körbe, de most már látszódik, hogy mi is fejlődünk, de a lobby is fejlődik. És ott van egy arany láma, amiből lehet egy diabitet szerezni. Meg jó sok aranyat. Azt hiszem, egy kell aranyat dob, úgyhogy... És miért pont a fa tetején vagy? Matit nem ad, azt tudom. Ennyi. De azt hozd el. Mátunk, gyere a körbe. Naruto! Hozz alatt 3 bigi vagy 6 darab Sprite. Mi van? Ott Sprite. Melyik? 3 darab bigi és 3 darab Sprite, vagy 6 darab Sprite. Én nem lehet nálam 2 Sprite ember. Hozzál el egy Sprite-ot? De akkor ne hozd el. Csak nem tudom, hogy mi helyére. Szerintem a medkit helyére amúgy jobb lett volna. 2 medkit annyira nem ér föl, mint egy... Hát mondjuk Dark ér. Benyomtam medkitet 100 HP-t, próbáld meg benyomni. Mi a mindjárt, hogy én is? Én nem tudom. De hívén, benyomtam egy videó, majd látom. De egyik haveromnak is. Hallod, itt találtak. Egyik haveromnak is volt egy Hova ilyen menjünk amúgy? Amúgy miért nem jelezte ki a top 10-et? De menő! Vigyázz, mert ott van 2 medálos. Nem menj oda mellé, hol pont ránk szűkült a kör. És ütök egy legasztrikit. Melyik, nem... Kell nekem az a sticky most. Hozd el a snipert amúgy, hogyha akarod. Na gyere, menjünk befele a körbe. Hát mondjuk, hallod, gyere, kempeljünk le egy bokorba. Itt most nem is fognak amúgy ilyen furcsa már, hogy már egy teammel se találkoztunk azóta. Amúgy, hogyha jön felénk a medálos, csak akkor lőjünk rá, hogyha szólok, jó? És nagyon gyere be amúgy. Hallod, ne járkálj, ne annyira járkálj, jó? Mert simán észrevehetnek.
Germania 3 óra. Simán meghalnak. 3 óra. 3 óra. 3 óra. Negatíven 3. Hallod? Nem! 3, 2, 1. Megölték. Ne lőj rá, de miért mész ki? Ez kimegy. Sticky. De jó vagy. Mondtam, hogy ne menj ki. Jó, engem lecsalnak. Jó, engem nagyon lecsaltak. Hallod? Belelőttem 6-szor és 0-át sebez. Ez kemény zubom úgy a Fortnite. D és D között. Akkor fél. Felé lőtt, megkapta a hitet. Felé lőtt és megkapta a hitet. Jó van. 4 kill. Jószor ez a Ready Fortnite. 4 kill. Ez annyira szar volt ez a gyerek, hogy nem tudta megölni, úgyhogy 179-et lesöpött. És nem veszi fel a Mythic Pumpot, ez hülye. Neked 3 kill. De az a Cameron címem volt amúgy. Bekapcsoltak De a címot, az 3 mindjárt meghal a gyerek. De hogy vannak ilyen szar emberek? 3 kill-nek! Hallod? Mi van? Mert nem értek belőle semmit, mert beszélni se tudsz. Hallod, 40-esen van a hangerőm és 0-át hallok belőle. Nem. Srácok, ez egy game alatt nem fog szerintem. Ugye ez kell még egy. Amúgy azt nem mondtad, hogy Battle Royale-ba, úgyhogy én most szerintem úgy menjünk reloadba is egyet. Oké, menjen. És szerintem ott azért több killünk lesz, mint Battle-ba. Mert ugye ott sokkal több az ember. Egy kis mappon ugye, sokkal több. Gyors, légy szíves, iratkozzatok fel, hogy legyen V-be. Légy szíves. Nekem 1 kill, neked 2. Nekem 3. Ja, és hogyha akartok, nyugodtan befriendelhettek minket. Hallod, nekem 2 killem volt, mert mindet beloptad előlem. De nem, ott volt egy tudod, akkor... De nem, ott volt egy kill. De nem öltem meg, 2 killem lett? Akkor eddig én nyerésre állok. Hát sokkal. Már belopod, de persze amúgy a... Nem írtál be semmilyen custom? Amúgy légy iratkozzatok föl, az 1000-re nagyon kéne, hogy tudjak nektek customokat csinálni. Ja, meg Epic Partner legyek. Az Ja, nekem is kéne. meg azért is, hogy live-oljak nektek. Úgyhogy valószínűleg 1000 fölött ugye nem lesz még live. Hát amúgy ez egy olyan videó, hogy nulla vágás, hogy tudjátok hogy tényleg, hogy hány killem lesz. Amúgy ja. Ne tudjak csalni. Mondjuk mindig ott lesz az izé. És amúgy tényleg légy szíves, iratkozzatok fel. Ez van a tesóba elkezdi. Nala, öregem nálam. Légy szíves, iratkozzatok föl, hogy meglegyen lassan a 200. A 200 az úgy cél. 200 És úgy laggolok, mint a semmi. Mindkettőmnél. Ja, és 200 feliratkozónál megint egy... 200 feliratkozónál egy kihívással jövök majd nektek számotokra, de ezt még nem mondhatom el. Hogy gyere már táncolni velem. Igen, még szedtem Matit. Mindjárt. És mi a szor, miért építettél rám? Emlékszel, hogy hova ugortunk múltkor? Múltkor odaugrottunk. Emlékszel? Aha. Azért ez a kis stratégia azért meg kell, hogy legyen, mert ott lehet venni shieldet. Lehet venni, ott nyitottam ki itt az első legapampomat. Itt nyitottam ki az első legapampomat. Én pedig a legújabb napon nyitottam ki az 5 exotikot. Nekem a droppom az nekem nagyon jó. Ládára feltem. Nekem is. 5 exotik. Já, bá! Most ide szálltam, és egyből egyik kemenc vagyok.
A srácok amúgy az egy nagyon jó hely. Úgyhogy szerintem úgy használjátok ki, ameddig nem jön egy új map, és ott ugye kiveszik. De izé vagy! De az az kinyitod? Megöllek. Azért mondom, te őrült macska. Őrült macska. De jókor nyomod amúgy el, mert amikor már pont iszom a bigimet. Amúgy ugyanaz fogyasztott volna. Hogyha ebből nyitok egy exotikot, srácok, muszáj feliratkozzatok. Vagy egy mitiket. Azaz amúgy lop fel egyből minden lootomat. Az jó. Ma, hogyha az exotik lett volna, hú, de az nekem nem kell. De azért felvetted a többit, mi? De hogy felvett? Azért mondom. Nem tudom, hogy elhozzak egy mamutot. Hogy ne hozzak mamutot, vagy hozzak mamutot. Nem tudom, hogy hozzak a mamutot, vagy ne hozzak mamutot, gyerekek. Itt már valaki volt. Én amúgy most sok chestet direkt nyitok, hát hogy nyitok amúgy egy exotikot. Ha nyitunk egy exotikot, amúgy egész jó. mindenki 100%-ban fel kell iratkozni. Aki nem csinálja meg, annak törlöm a annak ugyanolyan élete lesz, mint a többinek. És itt már valaki nem nyitok egy kibaszott exotikot. Ó, kedvencem! Jó, nekem megvan a kedvenc fegyom, közben. Úgyhogy véletlenben nyomtam az út, nem baj. Na, ebből exotik. Honnan, melyikből, hallod, nem is tudsz jelölni, az bravo mondjuk. Ebből, hogyha nyitok egy exotikot, légy szíves, srácok, iratkozzatok fel. Egy. Amúgy nem volt közel. 3. 1. Jelölj egyből, hogyha egy exotik. 3. Várjál. 3. Majdnem valaki nő. Ha! Nem nyitottál exotikot belőle, mert én lőttem ki. Úgyhogy végül is én nyitottam ki. Jó, ez most nem volt érvényes. Na ez. Srácok, hogyha... Srácok, hogyha tényleg ebből nyitok, vagy tudok nyitni egy mitiket, vagy egy exotikot, légy szíves, iratkozzatok fel. Még ez nem is nyitás volt, mert véletlenül. Zolán, gyere már ide! Gyere már! Halló, gyere már, nem izé! Halló! Halló, gyere már ide! 3. Miért? Halló! Mindjárt megyek, várjál. Miért? Mert rajtam vannak, olyan miért? Volt shot it, please. Nem ment hülyém a te. Alad nem rakétavetőzött rám amúgy. Volt egy ilyenje, de... És hallod, gyere már, hallod, ne ott izéljél, már gyere már ide hozzám. Ma valakit megint láttam amúgy. Miért nem nekem a vitted fullamon van mindenben. Mintán guli. Az mindig jó. Mitik? Mi? Mitik Goldfish, gyerekek? Na, iratkozzatok most azonnal föl. Köszönöm. Hallod? Easy. Hallod, nekem csak be kell adni a világnak. Azt mondja a világ, tessék, megajándékozott téged egy ilyennek. Dob ki, hogy elhiggyék a nézők. Itt van a Mitik Goldfish, gyerekek. Dob ki Csak ide. azt kell mondani, hogy légy szíves. Miért? Miért dobjam ki? Ott van, tessék, kiloptam. De hülye voltam. Ott van egy kis ammó amúgy, mert nekem a fullon van mindenem. Na, itt egy assault Nem rifle. Nekem van egy taktikája assault rifle-em, ami amúgy SMG ammót fogyaszt. Ez kedvencem. Az Mitik Goldfish. Mitik Goldfish. Szeretlek. Double kill.
Jó, akkor Jó van. egy kill kell neked is. Miti Goldfish kedvenc barátom lett. Kedvenc barát? Amúgy nekem most van 2 killem, úgyhogy már csak egyetlenet kell. Ugyanezt mondtam. Ja? Egyébként csatám. És megvan. És volt nála egy exodik, hát ilyen nincs. És most jönnek rám. Hallod, gyere már! Melyik Gyere már exotik? segíteni, please! Hallod, gyere már! Nem tudom, rajtam is vannak. Hátulról amúgy majd létős túr le. Hallod, gyere már segíteni, please! Nálam van az exotik, amit megöltem. Léci, öld már meg, hallod? Most nem tudok Menj már, hallod, milyen világba élsz, hogy még csak ott tartasz? Azt hülye. Azt elmegy a világ másik felé. Nem, hogy oda menne amúgy a exotikért, nem, mert... Akkor én megyek. Én rámegyek, engem nem érdekel. Megyek az airdropra. Persze amúgy pont akkor teleportálja oda. Mythic Goldfish. Ott vagy még Mythic most Goldfish. lettek volna az 5 kill. Mythic Goldfish-sel le kell 200 pont. Ilyen nincs! Na, de amúgy nekem hamarabb lett meg, úgyhogy... Szívtad. Oké, még van egy körül. De öltél? Egyáltalán? Nem. De öltél egyáltalán? Nem. Öltél? Nem öltem. Az igazi Skybase, amit én látok most. Hol? Az visszát. Szegény emberek. Na, Jó, nem most volt már csak rajta nekem senki. kell szereznem egy killet. Na, én most direkt meg fogok Ott mindig ott halni. ott Én direkt meg fogok halni. Persze, azért is, hogy És visszaépít ki valahogy. Hallod, de jó, de amúgy nagyon nagy szerencséje volt arra pont, hogy még hogy az exotikot nem vettem föl, meg hogy véletlenül is dobtam volna el avval a kis... Mi az? Hogy nem tudtam eldobni véletlen abból a fossal, Mythic Goldfish-sel. Úgyhogy amúgy tényleg iratkozott fel, most nyitottam egy Mythicet. Ami amúgy tud 250. Amúgy tényleg erre mennyi volt az esély, hogyha az egyik shorts alá légy szíves írjátok le, mert még azt gondolom, csak azt hiszem 1000-től lehet kommenteket betenni. Úgyhogy majd légy szíves tegyétek le. Hogy erre mennyi amúgy az esély, mert... Adod ide? Dob ki még egyszer, te hülye. Dob ki, te hülye, dob ki. Ez volt az előző körömben. Ez ölt meg. Mennyi? Na, most direkt meg fogok amúgy halni. A Google alapból egy Skybase. Én avval fogok kezdeni, hogy egyből meghalok. Oké. Hogy téged szpotáljalak. De ez az utolsó kör. Igen. Én ide ugrottam valami szarra. Jó, én úgy felhillelek, direkt eldobom a híleimet. Azt hittem, hogy nem meg fogok halni, nem baj. Én itt most kilövök mindent. Léci, hallj meg, léci, hallj meg, léci, hallj meg, léci. Hol? Legasz csúcs. Legasz Mit kaptál? Jelöld már ki, please. Hogy nézem már. Várjál, mindjárt jelölök. Mindjárt, Slurp Juice. Ez amúgy egész jó. Beígyak? Jó, beígyak. Csak halljál meg. Nem örülök, hogyha meghalsz. Más annyira nem fogok. De hogyha te meghalsz, akkor nem... Vagy ha én meghalok, akkor te nem halhatsz meg. Jó, de te hogyha most meghalsz, és én most innen gyorsan lemegyek, és leugrok, akkor te meg fogunk halni. Tudom, szóval ezért ne hallj meg. De én sem Én haltam. azért is meg fogok. Exotik. Úgy? Jó, mamut. Valaki menjen rá 600-zal. És öljen meg.
Úgy annó azért versenyeztem, hogy én nyerjek meg minden meccset. Ugye, én magamra hívom az embereket. Hát nem sok mindent tettem ebben. Kidobom minden fegyómat. Mint egy valaki meghalt volna. Amúgy inkább nem, mert valaki rám jön. Nem. Öljenek meg, öljenek meg. Öljenek meg téged. Hány killed van? Azaz. Öljék meg. Megyek neki segíteni. Gyere, gyere. Itt van a haverom, itt van. Gyere. Gyere. Ott van lent a haverom. Öljétek meg a haveromat. Ott van lent. Öld már meg. Elmenekül a haverom. Őrült. Na. Csak merj egyet lőni amúgy. Én oda megyek hozzád és direkt kitúrom. Ne. Nem. De. Ha meghaltak... Azt nem mondtad, hogy miért. Hallod, megtalálnak maguktól. Itt van a hülye. Öld meg. Öld meg. Nem a te killed? Jó! Megöltek. Hát akkor azt megnyertük, srácok. Csak szabotálni kell valaki más. Ezt nem lehet csinálni, én sem szabotáltalak. Azért loptad be mindenki. Amúgy nem mondtad, hogy nem szabad. Úgyhogy én kihasználtam a lehetőséget. Hát... Bocs, hogy... Most nem tudom, hogy miért volt ilyen nagyított képernyő, de köszönöm, hogy itt volt a videóban is. És sziasztok! Látod? Vége van a videónak? Neked is? Maradj, hagyja. Azt nem mondtad, hogy nem lehet szabotálni amúgy. De nem lehet. Jó, Redik, van plusz egy kör. Nem mondtad, hogy nem lehet szabotálni, ember. Jó, neked kell szerezned egy killt, nekem pedig kell szerezned amúgy te meg mindegyik killemet a Battle Royale-ba beloptad, úgyhogy amúgy nekem volt, úgyhogy én amúgy csak visszaadtam. Jó van, csaltál. Redik. Nem csaltam, te is minden killemet beloptad. De nem direkt. Nem direkt, csak direkt rámentél akkor, amikor tudtam, hogy lovos. Úgyhogy amúgy te csaltál nekem. Nem csalta. Na, akkor egyedül folytatjuk a kihívást. Még plusz egy köröm van, mert nem tud izélni, játszani ez a Fantasy Game Mania. És akkor meg megkazalkodtam utána. De nem, egy akarom, hogy maradjanak. Valaki mondjuk gyorsan akarom, hogy maradjanak.
Nem, mindjárt. Hagyjál! Nem szóltam hozzád. Kérdezd meg tőle. Egy valaki jöhet chatről, aki még nem jött. Hú! Ugye elkezdi Zalante már voltak. Videós, és mondta, hogy egy ember jöhet, és egy valaki jöhet. Elkezdi Zalante már voltak. Igen. Majdnem az elején. Mit nem értesz meg azon, hogy én már voltam? Játékban! Értetlen! Értetlen? Igen, mert te nem játszol Fortnite-t. Mindjárt. Egy esélyem van arra, hogy szerezek egy killt. Jó, és lehet most az esély. És belopja az a csóró telefonos Nokit. Jó! És megvan. Picike csalással, mert ez Igimánia nem bír magával. Mennyi telefonos Nokedli van? Ami te vagy. Mákos írta. Most kell 3. Most kell még 3 killt szereznem. Mi? Nem tudom, videós. Majd 69 kéne lenni. Tényleg. 3 kill. Jó, 4 kill. 5 kill? Mi van? Én mintha úgy emlékszem, hogy én csak 4 kill. Akkor megvan a kihívás egy kör alatt.
így azért ezt a kört még lejátszom. Felagott. Hús, úgyhogy nem is látok senkit. Nem csak egyszer voltam meg? Mindegy. Ja nem, kettőször. Mindegy, megvan a kihívás. Mindenkinek jó estét. Szevasztok!